Sziasztok! Attila vagyok Toszkánából, most megint egy reggeli séta a tengerparton. Szeretem ezeket a reggeli fényeket, ilyenkor nyugalom van, békesség van, jókat lehet fotózni. Érdekes, hogy kitisztult az idő, lement ez a kánikula. Ide most elnézett, nem látod a telefonban, de szabad szemmel látszik. 130 km-re vannak tőlünk Márványbányák, Masszakarvánál. Szabad szemmel látni a 130 km-re lévő hegyeket. De itt közel se rossz. Néhány gondolat közben még sétálhatok itt a környéken. Van nekem egy Facebook oldalam, meglepő módon Valódi Toszkána neve annak is, ahol közé szoktam tenni különböző újságcikkeket, statisztikákat, amik megjelennek Olaszországban, munkával, megélhetéssel, gazdasággal kapcsolatban, meg érdekességeket, többek között a veteránautós dolgaimat, azokat én nagyon szeretem. És amikor néha elkövetem azt a hibát, hogy belépek más Facebook csoportokba, ahol olaszországi magyarok, Olaszországban élő magyarok vannak, olaszországi munkalehetőség, megélhetés, ingatlan, különböző dolgok, akkor néha, hogyha hozzászólok, akkor robban a bomba. Tehát azonnal 100 reakció, 100 hozzászólás. Mindenki ki akar rajta, hogy én hülye vagyok, nem értek hozzá, stb. És visszatérek egy régebbi videómra, csináltam egy olyan videót, ahol azzal foglalkoztam, hogy nézzétek meg, hogy ne vegyél ingatlan befektetés céljából Dél-Olaszországban, mert olasz statisztikai hivatal, ingatlan szakértők különböző adatok alapján azt mutatja, hogy nem jó befektetés, bukás az egész. Elmagyaráztam részletesen, hogy miről van szó, azért nézzétek meg. Jöttek a kommentek ott is, hogy én nem vagyok szakember, én nem értek hozzá, meg azok az újságcikkek, amiket én leközöltem, azokkal nem kell foglalkozni, azok csak újságcikkek. Ők jobban tudják. Lényeg az, hogy Dél-Olaszország fantasztikus, ott kell venni ingatlant, magyarok tömegesen mennek Dél-Olaszországba, én meg hülye vagyok hozzá. Oké, elfogadjuk. Na most tegnap hozzászóltam az egyik szokásos bejelentkezéshez, azt mondta az illető az olaszországi magyaroknak az egyik csoportjába, hogy ki akar költözni Olaszországba, munkát akar keresni, itt akar élni. Hát jött a szokásos sablon, felejtsd el, Olaszországban nem lehet megélni, Olaszországban szegénység van, Olaszországban csak killódnak az emberek, mindenki menekül az országból, felejtsd, hogy ide akarsz jönni. Hülyeség. Na most én elkövettem azt a hibát, hogy hozzászóltam, persze nem értek hozzá, beidéztem egy-két a saját Facebook oldalamból egy-két újságcikket, ami szerint Olaszországban is soha nem volt ilyen magas a munkában elhelyezkedők száma, soha nem volt annyira alacsony a munkanélküliség. Megjelennek azok az újságcikkek, miszerint itt Toszkánában krízis van a mezőgazdaság egyes területén, Empolinál, Plátónál, virágüzemekben. Szó szerint nem találnak embert, nem tudják munkát elvégezni munkaerőhiány miatt. Az iskolákkal akarnak együttműködni, ami szerint a középiskolások menjenek oda majd dolgozni. Megjelenik olyan cikk, hogy olasz hatalmas mezőgazdasági vállalkozás, borászat, szőlészet nem talál szakembereket, nem talál munkásokat. A cég tulajdonos vezető a traktort már nincs, akire rábízza, nincs ember. Megjelennek olyan újságcikkek, hogy Olaszországban szakemberhiány van, a villanyszerelő, a kőműves, a karbantartó, a szobafestő, bárki, aki fizikai munkát tud végezni, az hiányzik az országban. Megjelennek olyan cikkek, miszerint tömeges ápolóképzések vannak, akkor a krízis az egészségügyben nincs aki dolgozzon. Megjelennek azok a számok, hogy hogyan változtak a bérek Olaszországban, hogy Észak-Olaszországban, Milánóban az éves bruttó jövedelem 32 000 euró átlagban. Ilyen fizetéseken lehet számolni, itt Toszkánában 20-22 000 a fizetés átlagban. Na hát jönnek az olaszországi magyarok, mert pedig ez hülyeség. Ez nem így van. Nem kell foglalkozni a statisztikákkal, ők jobban tudják. Most miért van az, hogy egy olaszországi magyar jobban tudja, mint az olasz statisztikai hivatal? Miért van az, hogy az olaszországi magyar tudja, hogy nincs munka Olaszországban, de folyamatosan azok a cikkek jelennek meg, hogy munkaerőhiány van mindenhol. Én mikor tavasszal sétálok itt a tengerparton, minden butikban, minden étterem, mindenhol kín van az, hogy munkatársat keresünk. Elkezdődik a szezon áprilisban, márciusban, húsvétkor kezdődik. Hónapokkal később még kín vannak a feladatok a kirakatban, hogy munkatársakat keresünk. Én rosszul tudom. Ők egy Olaszországban élnek, hogy jobban tudják. Most ami érdekes dolog, hogy egy-két kommentre szeretnék reagálni.
Az egyik érdekesség az volt, hogy nem lehet megélni a fizetésből. Na most én nekem a fizetésem nettó 1450 euró, én ebből kifizettem az albérletemet, a kajámat, a feleségemmel ketten meg vagyunk belőle. És élünk, és van fizetett pénzünk. Olaszország fele, kb. 20 millió ember Dél-Olaszországban lakik. Dél-Olaszországban a hivatalos statisztika szerint a bruttó éves jövedelem 14 000 euró. Ebből él 20 millió ember átlagban. Ők élnek. Magyarok nem tudnak megélni belőle. Utána, hogyha Észak-Olaszországot nézem, Milánót, ahol bruttó 32 000 euró egy éves átlag jövedelem, ahol megint nem tudnak megélni a magyarok. Hogy lehetséges ez? Hogy lehetséges az, hogy mikor azt írja valaki, hogy Dél-Olaszországból nem éri meg felköltözni Észak-Olaszországba, hát hogyha felköltözik a Dél-Olasz Észak-Olaszországba, akkor fizetését elviszi az albérlet. Ezek szerint az észak-olaszországiak szegények, akik albérletben laknak, mert az ő fizetésüket szintén elviszi az albérlet. De nem látom azt, hogy Észak-Olaszországban szegények lennének az emberek, és hogyha annyira jó Dél-Olaszország, magyarok imádnak ott lakni, imádnak ott élni, akkor miért olyan szegénységben akarnak élni? És nem látom azt, hogy voltam Dél-Olaszországban, voltam egy hónapot Szicíliában, bejártam a déli részeket is. Én nem látom szegény embereket. Látom azt, hogy családoknál 3 autó van a ház előtt, az emberek küldögélnek a kávézóban, beszélgetnek, el vannak mind a befőtt. Más az igény szint, én szerintem cigányod élni, ezt így mondom, tehát igénytelen, nem akar dolgozni, de megvan mindene. Panaszkodik, jár a szája, egész ül a kávézóba, de megvan a 2-3 autó, megvan a nyaralás, megvannak a szükséges dolgai. Elmegy mellette feketén dolgozni, és jól érzi magát. Magyar szerint ez elfogadhatatlan. Az észak-olaszországi az más, az megkeresse az évi bruttó 32 000 eurót, ami a magyarok szerint ez nem valóság, mert statisztikával nem kell foglalkozni, de aki Észak-Olaszországban élnek, azoknak is megvan mindenük. Magyarok szerint ez elfogadhatatlan. De semmi nem jó, ami itt van. Most az első kérdésem az lenne, hogy ha ennyire szar Olaszország, és mindenkit le akarsz róla beszélni, hogy ne költözzön ide, felejtsd el, akkor te miért laksz itt? Miért nem költözöl máshova? Én nem akartam Magyarországon lakni, elköltöztem. Ha nem akarsz Olaszországban lakni, költözz el. De miért kell megakadályozni a másik embert abban, hogy itt lakjon, hogy elkezdjen egy új életet, és megvalósítsa az álmait? Nem értem a gondolkodást. Azt mondja egy hozzászólás, hogy nem számít a bruttó 32 000 euró fizetés Milánóban, mert abban lejön 30-40% adó. Na most én nekem a fizetési szerződésem, a fizetési szakmat mondom, nekem a bruttó szerződésem 1470 euró. Ez gyakorlatilag nettó 1250-re jön ki. De, mindig van de. Én kapok adókedvezményt, különböző okok miatt, mindenkinek van adókedvezménye. A Manpowerrel van szerződésem, munkaszerződésem, tehát közvetítő cégen keresztül dolgozom, és a mostani utolsó 2 havi nettó fizetésemet mondom, 1450 euró. Tehát nem mond nekem azt, Olaszországban élő magyar, hogy a bruttó fizetésből lejön 40%. Nem jön le. A másik, ami érdekes, hogy azt írja az Olaszországban, Toszkában élő magyar, hogy szinte csak a turizmusból lehet megélni, ami sok helyen igaz, de tengerparton is nagyon sokan a turizmusból élnek, és a turizmusban csak a nyáron meg kell keresni azt a pénzt, amiből télen vegetálni fogsz, és nem jössz a fizetésedből, és mindenkit feketén alkalmaznak, és rosszak a körülmények vannak. Na most, első. Tengerparton bárhol szőnyegbombázás szerint vannak ellenőrzések. Ha valaki feketén alkalmaz egy embert, akkor megszüntetik a céget. Még börtönbe is kerülhet az illető. Tehát, hogy van egy kempinges szálloda, egy komoly rezidencia, bármi, ahol 50-100 alkalmazott van, a tulajdonos nem fogja megkockáztatni azt, hogy feketén alkalmaz egyetlen egy embert is, mert akkor elveszíti 100 embernek a bevételt. Tehát 100 embert emel neki munkát, jövedelmet. Ezt mind elveszíti a céget. Nem fog foglalkozni 1000 eurós adóköltségekkel, mikor 100 000-eket, milliókat keres. Tehát nagyon-nagyon szarrágó az, aki feketén alkalmaz embert. Vagy ilyen egyéni vállalkozó, aki kindolgozik a mezőn, mit tudom, ilyen füvet nyír, fát vág, magánlakásokban dolgozik, szobafestő, vízvezetékszerelő, és nem látja senki, mit csinál, ő alkalmaz feketén embert, vagy néhány olyan helyen, hallottam ilyet Toszkánában is, Livornóban van, ki tudja hány 10 000 ember,
és étteremben esténként feketén mosogatott valaki, besudant a hátsó ajtón, 1-2 órán dolgozott, aztán kisudant. Szóval besudant a kalapbényét, és lecsukták az egészet. Tehát nagyon-nagyon hülye az, aki turizmusban feketén alkalmaz embert. Nincs értelme. Tehát 1000 eurós költségkiadást, adókiadástól van szó, és kockáztatja a céged működését. Tehát ez önmagában hülyeség. Másik hülyeség az, hogy ha te Toszkánában nézd, és nyáron kell megkeresni azt a pénzt, hogy télen vegetálja, akkor nem tudod, hogy miről van szó itt. Fogalmas sincs. Nem mész Toszkánába szerintem. 2 személyes példát mondok neked. Én 19-ben dolgoztam egy kempingbe. 6 hónapos munkaszerződésem volt. A 6 hónapos munkaszerződés után jogosult voltam 3 hónap munkanélküli segélyre, az meg 9 hónap, plusz jogosult voltak különböző összegekre. Mindjárt mi hazudok velesem. Visszafele számolok, hogy megértsed. Tehát a 3 hónap munkanélküli segély az 3000 euró. Akkor még 950-970 volt, és emelték a munkanélküli segélyt, hogy a 6 hónapot dolgozó turizmusban 3 hónap munkanélküli segély 3000 euró. Ezen felül a turizmusban van időarányosan 13. havi, 14. havi, ez fél évre lebontva a 2 13. 14. fél évre, ez egy havi fizetés. Tehát 3000 a munkanélküli segélyed, 1500 a 2 13. 14. havi időarányosan, akkor már 4500-nál tartasz. Nyáron turizmusban nincsen szabadság, dolgozol, csak egy kötelező szabadnapod van, ezért a ki nem vett szabadságot kifizetik egy összegbe, ez közel 1000 euró, akkor 3000 a segély, 1500 a 13. 14. havi, 1000 a szabadság, 4500, mert 5500-nál tartok. Ezen kívül van felmondási pénz mindenhol, TFR, ez 6 hónap kb. 500 euró, akkor már 6000 eurónál tartok. Tehát kapok 6000 eurót a fizetésemen felül. Na most jön a fizetés. Én 1500 eurót kerestem segédmunkás kertészként, gerebjéztem a falevelet, szedtem a fenyőtüskéket, cserélgettem a fekete zsákokat, legegyszerűbb, legközönségesebb munkát végeztem. 6x1500, az 9000. Tehát van 6000 euróm a fizetésemen felül, plusz van 9000 euró maga a fizetés, ez 15000 euró. Én 6 hónapot dolgozom 15000 euróért, éves szinten, és 6 hónapon át otthon vagyok, nem csinálok semmit. De ez a legalja az a segédmunkás, akinek nem kell nyelvet beszélni, nincsen kontakt az ügyfelekkel, egész nap egy dolgot csinál, takarít, füvet nyír, falevelet söpör, stb. Ez a legalja munka. Na most vegyük egy takarító nőt, szintén turizmus, tehát az alap esetben van 6000 eurója a fizetésen felül. A 3 havi munkanélküli segély, a TFR, ki nem vett szabadság, plusz a 13. 14. havi. Ez a 6000-en felül van neki 1300 bejelentett 8 órás fizetése, 1300 euró havonta, de a takarítónők mindenhol kapnak borravalót. Tehát 8 órában dolgozik, 8 szobát kell neki átlagban megcsinálni, és minden egyes elhagyott vendég ott hagy az asztalon 5, 8, 10, 20 eurókat. Gyakorlatilag neki havi 2000 eurója megvan simán egy takarítónőnek, a borravalókkal együtt. Na most, hogyha 6 hónapot dolgozik, 206 az 12000, plusz 6000 a egyéb, neki már 18 000 van egy évben. Úgyhogy 6 hónapot dolgozott. Nem hiszem, hogy annyira vegetálni kell 18 000 euróból, mikor más egész éve keres annyi 12 hónapos munkaviszonnyal. Én amikor karbantartóként dolgoztam, de van az alapeset, hogy ez a közel 6000 euró, ami neked jár, de nekem a 8 hónapos munkaviszonyom volt, nem 6, és nagyon sok embernek a szezon a 8 hónap is nem 6, a 6 hónap az a legalja, aki csak mosogat, csak füvet gerebjéz meg ilyenek, tehát hogyha normálisan takarítasz, normális konyhai alkalmazott vagy, van tudásod, szakértelmed, akkor már beindulsz tavasszal, húsvétkor és októberig dolgozhatsz, mert ha 8 hónapos munkaviszonyod van, akkor 4 hónap a munkanélküli segély, az 4000, plusz a TFL, stb., akkor már 7000 euró van a fizetésemen felül. Nekem 6 hónapig volt 1800 euró a fizetésem, mint karbantartó. Gondolj bele! 6000 az 1000 euróval, 6x8 ez 10800 a fizetésem, 17, 18, 19 eurókat keres egy évben. Úgy, hogy 6 hónapot vagy 8 hónapot dolgozom. Tehát nem igaz az az állítás, hogy nyáron meg kell keresned azt a pénzt, hogy télen vegetálj belőle. Az illető nem tudja, hogy van munkanélküli segély, nem tudja, hogy van 13., 14. havi, nem tudja, hogy van TFL, és nem tudja, hogy van kifizetett szabadság. Tehát nem tudom, hol él.
nincs tisztában a képekkel. Másik azt mondta nekem, hogy ne foglalkozzak a bruttó 32 000 eurós Milánói átlagfizetéssel, mert lejön a 30-40% adó, majd pöszén fogok nézni a jövő évi adóbevallásnál. Most minden tavasszal csinálok adóbevallást, bemegyek a szakszervezethez, befizetem az előző évi, bemutatom az előző évi papírokat, hol dolgoztam, ő látja számítógépen mennyi munkanélküliségére voltam jogosult, ez alapján kiszámítja az éves jövedelmet, ott van gépen minden. Figyelembe veszi a különböző kiadásaimat, például egészségügyi kiadás, orvosi vizsgálat, gyógyszervásárlás, vagy akinek gyereke van, iskolai költség, utazási költség, ezek mind adócsökkentő tényezők. És az elmúlt 5 évben gyakorlatilag nekem minden évben volt 3-4-500 euró adó visszatérítésem. Úgyhogy ilyen pénzeket kerestem. Most az legutolsó tavasszal, 2024 tavaszán, most 870 eurót számoltak, amit idén meg fogok kapni. Hát az ilyen jövedelmek mellett még visszakapok 400-500-800 eurót. Tehát nem igaz az, hogy tavasszal pösszén fogok nézni az adóbevallásnál. Aki ezt mondja, olaszországi magyar, nem tudja, hogy működik az adóbevallás. Érdekes. Másik olaszországi magyar arra hivatkozott, hogy ha fölköltözik Dél-Olaszországból északra, nem éri meg, mert akkor nem lesz pénz albérletre. Nem jön ki. Na most, ha itt Toszkánát mondom, Livorno a megyeszékhely, rengeteg a munkalehetőség, nagyon jók az elhelyezkedési lehetőségek. 5-600 euró egy albérlet, egy lakás. Firenzében ez szoba 500, Milánóban ez szoba 1000, 800 000, Milánóban nagyon durva, de itt Livornóban 5-600 euró egy lakásbérlet. Most följön egy házaspár Dél-Olaszországból, vagy szerelmesek, vagy 2 buzi, vagy jó barátok, ismerősök, ketten kibérelnek el lakást, akár külön-külön szobával, ha csak sima munkatársakat veszek, mind a ketten elhelyezkednek, 2500 euró, mert annyit lehet keresni, az 3000 euró havonta. Hogyha 3000 euróból ketten kifizetik a 600 albérletet, a 200 rezsit, a 800 eurót, akkor szerintem marad pénzük. Az 1500 fejenként a fizetés, a fejenként 400 az albérlet. Szerintem valamennyi marad. Ha azt mondja az olaszországi magyar, hogy nem éri meg felköltözni Dél-Olaszországból északra, mert elviszi a fizetés az albérlet, nem tudja, hogy miről beszél. Fogalmuk sincs. Tehát nem értem az emberek viselkedését, nem értem, miért mondanak olyat, amit én alá tudok támasztani az ellenkezőjével. Ha én leküzdök egy olyan újságcikket, hogy nem találnak embert a különböző építőipari munkaszektorokba, kereskedelemben, mezőgazdaságban, különböző helyeken, akkor miért mondja azt, hogy ezzel nem kell foglalkozni? Tévedne az újságíró? Mindenki téved? Csak az olaszországi magyarok tudják jól, hogy ez szar. Ha ennyire szar, akkor miért laktok itt? Miért éltek Olaszországba? Ha azt mondja nekem, hogy 30 éve itt és nem vitte semmire, miért élt 30 éve? Miért nem költözik el máshova? Nem értem. Ha Dél-Olaszország annyira fantasztikus ingatlanvásárlás szempontjából, és mindenki ott akar lakni, akkor miért kell olyan elmenekülni a szegénység miatt? Nem értem, nincs összefüggés. Most vagy jó az ingatlan és jó ott lakni, vagy nem jó ott lakni. Döntsétek el, hogy mi van. Ha valaki magyar ide akar költözni, miért kell lebeszélni? Miért kell megakadályozni mindenáron azt, hogy ő jól akarjon élni? Nem értem a hozzáállást. Tehát számtalan olyan dologgal találkozom itt a Facebookon, amit nem tudok értelmezni. És akkor megmutatom azokat a statisztikákat, olasz statisztikai hivatal, turisztikai statisztikai hivatal, akkor azokkal meg nem kell foglalkozni. Miért? Téved a statisztikai hivatal? Téved az újságíró? Téved a turizmusnak a vezetője, aki közli, hogy milyen volt az idei szezon? Mikor közlik, hogy 19 000 ember hiányzott a vendéglátóiparból idén nyáron, annyira kevesebb volt az ember? Mikor pang az építőipar, mikor nem találnak szakembereket, a köműveseket, szobafestőket, villanyszerelőket nem találják sehol se. Hiányzik a szakember, hiányzik a munkaerő. Mikor 1000 fős kiképzések vannak ápolóra, egészségügyi dolgozóra, mert válság van a kórházban, nincs ember, aki kórházban dolgozzon. Ők együttműködnek az iskolával, a mezőgazdasági virágtermesztők Toszkánában, mert nincs ember a munkahelyeken, próbálják elsábítani a fiatalokat. Miért? Akkor miért van az, hogy mindenki hazudik, csak az olaszországi magyarnak van igaza? Másik a érdekes dolog, hogy Olaszországban mindenki menekül, alacsonyak a fizetések. Olaszországi fiatalok nem akarnak dolgozni. Ez statisztikai tény, tehát Olaszországban soha nem dolgozott ennyi ember, most a legalacsonyabb munkanélküliségi ráta, de a fiatalok, a 30 év alattiak nem akarnak dolgozni. Ez statisztika. Viszont
A szüleik dolgoznak 1300-1400 euróért, eltartják a gyereket, az nem probléma. Ha a gyerek elmegy dolgozni 1300-1400 euróért, az elfogadhatatlan. És inkább otthon van és nem csinál semmit. Itt YouTube-ozik, Facebookozik, és élvezi a semmittevést. Másik, ami érdekes, hogy nekem azt mondja az olaszországi magyar, hogy a mezőgazdasági munkára, hogy annyi pénzén nem megy el dolgozni. Inkább otthon van. Na most ez két dolgot jelent. Egy, egész munkanélkül otthon, hát annyira szar nem lehet. Kettő, neked van valami olyan védelem forrásod tartalékod, amit összehalmoztál, ami alapján te tudsz otthon üldögélni a seggedem. Ennyire szar Olaszország. Ha neked valóban szükséged van munkára, ha nem tudod kifizetni az albérletet, ha kaját kell venni a gyerekednek, cipőt kell venni a gyerekednek, akkor nem fogod azt mondani, hogy ennyi pénzén nem megyek el dolgozni. Olaszország alsó része évi bruttó 14 000 eurót keres, ez a statisztikai hivatal. 20 millió ember. 20 millió ember él az életét, megvan a családi ház, az autó, megvan minden, és nem panaszkodnak annyira, mint te. Akkor te miért panaszkodsz? Ha panaszkodsz, miért nem költözöl Németországba, miért nem költözöl Hollandiába? Miért kevés, ami van? Akkor miért nem mész el máshova? Ha azt mondja, hogy ennyi pénzért nem mész el dolgozni, akkor te otthon vagy a seggedem. Nem akarsz dolgozni, vagy megteheted, hogy nem menjél el dolgozni. Nem olyan szar. Nem kell lebeszélni állandóan a másik embert. Én boldog vagyok, hogy itt lehetek, nekem ez az otthonom, akármilyen munkakörülmények vannak, most is bizonytalanság van, mert lehet, hogy a cég be fog csődülni, ahol dolgozom, mert leálltak a megrendelések, de még egy-két napon belül kiderül, akkor keresek másik munkát. Ez van. Van egy határozatlan idei munkaszerződésem, kirúgni nagyon könnyen nem tudnak, ha nincs munka, tudomásul veszi az ember. Átalakul a munkaerőpiac. Figyelj, a turizmus bajban van sok helyen, tehát kevesebb a turista. Van, akinek nagyon jól megy, van, akinek nem megy, elküldi az embert. Most olvastam egy cikket, a textilipar bajban van, de kevesebb az export. Az autógyártás bajban van, nem veszik az elektromos autókat, leáll az elektromos autógyárt. Azok az emberek elveszítik a munkájukat. De rengeteg olyan átrendeződés van a piacon, ami változik. Az egyik helyen nem tudsz dolgozni, nem mész a másik helyre dolgozni. Máshol munkaerő hiány van. De meg kell oldani. Ha nem tudsz elhelyezkedni Olaszországba, akkor nem tudom, mit csinálsz, akkor nagyon nagy szerencsétlen ember vagy. Ha kijön egy elveszett szerencsétlen és 6 hónapig mosogat, nyelvtudás nélkül, és kínlódik, aki is abban a 6 hónapban tanulja a nyelvet, megtanul beilleszkedni, és vannak élettapasztalatai, van munkatapasztalata. A következő szezonban nem a nulláról indul. Indul az előző évi nyelvtudás tapasztalattal, az előző évi munkatapasztalattal. Ha te itt élsz Olaszországban éveken keresztül, és ugyanúgy kínlódsz, mint 5 éve, 10 évvel ezelőtt, akkor valamit nagyon rosszul csinálsz. Vagy nem vagy alkalmas arra, hogy külföldön éljél, akkor haza kell menni Magyarországra, vagy alázattal kell lenni, és el kell fogadni azt a munkát, amit nem álmodsz. Nem akarsz mezőgazdaságban dolgozni, de az van. Nem akarsz mosogatni, de az van. Ez a képességed, akkor fogadd el, hogy ez a képességed. Nem kell menedzsert álmodni, amikor segédmunkás vagy. Ha jobb a képességed, mert az átlagembernek jobb a képessége, és egy fél év alatt, egy év alatt megtanulja a használható nyelvet, akkor van lehetőséged tovább lépni. Így működik. Tehát nem hiszem, hogy valaki 30 éve itt él, és 30 éve kínlódik. Az vagy fogyatékos, vagy hazudik. Nyugodtan meg lehet sértődni, ez van. Nem tudom, miért csinálják az olaszok. Soroltam végtelenség a hozzászólásokat, meg tudnám cáfolni az összeset. És nem én cáfolom meg, hanem az itteni újságcikkek, az itteni statisztikák, az itteni számok, hivatalos publikált adatok. Miért kell azt mondani, ami nincs? Egyszer valaki ezt elmagyarázhatná nekem. Miért nem jó az, hogy én itt élek a tengerparton, hétvégén lejövök, sétálgatok, hallgatom a tenger zúgását, más ugyanezt meg akarja csinálni. Le akar jönni sétálni, meg akarja nézni 130 km-re a márványbányákat, amik szabad szemmel láthatók, meg akarja nézni a szép hajókat, nyugalomban akar élni és békességbe. Miért baj ez nektek? Miért kell megakadályozni a másik embert abban, hogy élje a saját életét? Ha neked szar, költözzen máshova. Ha te szerencsétlen vagy, akkor húzd meg magad. Ha te jól lész, akkor meg ne hazudj hosszal. Ennyire egyszerű ez egész. Valójában a magyarok megváltoznának ilyen szempontból, nem fognak, abszolút nem fognak, de ez nem így működik. Tehát, hogyha te Olaszországba akarsz költözni, akkor olasz információkkal dolgoznál, magyar információkkal. A Google lefordít mindent, az okostelefon lefordít mindent, keresgélj, munkalehetőséget találsz. Legnagyobb ostobaság szerintem az, például fölmész egy Facebook csoport, olaszországi magyarok vannak sok helyen, különböző csoportok, jaj, munkát keresek, segítsetek. Hülyeség.
Senki nem ismer senkit, idegen emberek vannak a Facebookon, és senki nem fog szintén felelősséget vállalni azért, hogy én az illetőt behozom a munkahelyemre, úgyhogy fogalmas is, hogy ki az és mi az. A munkakeresés úgy működik, rámész az internetre, vannak munkaközvetítő weboldalak, ott látod az álláshirdetést, elküldöd az önéletrajzot, az alapján visszahívnak, elmész állásinterjúra, és az alapján felvesznek. Ez a folyamat. Ez így van Magyarországon, Olaszországon, Amerikában, mindenhol. De legnagyobb ostobaság az, hogy mert a Facebook csoportban adnak nekem munkát. Hülyeség. Ne támaszkodj rájuk féket, ne támaszkodj azokra, akik le akarnak beszélni mindenről és hazudnak. Ha dolgozni akarsz, keres munkát. Interneten megtalálod. Ha albertet lakást keresel, keres albertet az interneten. Na a Facebook csoportban keres, mert csak el akarják adni a saját apartmanjukat, vagy el akarják adni a saját nyaralójukat egy hétre, 2 hétre albérletbe. Azok kívül nem segítenek. Ha te önálló akarsz Olaszországban élni, akkor légy önálló a keresésbe. Mindent megtalálsz. Érdekel az adóbevallás? Ott van az interneten. Google lefordítja. Érdekel a munkakeresés folyamata? Ott van az interneten. Érdekel egy szabályos önéletrajznak az elkészítése? Ott van az interneten. Érdekelnek a feltételei egy munkalehetőségnek? Például kell a HACCP, kell a jogosítvány, kell a szakképesítés? Ott van az interneten. Ne támaszkodj a Facebookra, ne támaszkodj ezekre a szakemberekre, akik mindenkinek jobban tudnak mindent. Csak meg fogod szívni. Semmire nem mész velük. Légy önálló, ha most nem vagy önálló a kezdetekben, később se leszel az. És hogy a magyarokra hallgatsz, eljutsz arra a szintre, hogy eltelik 5 év, 10 év, 20 év, és a kilódsz, és nem viszed semmire. A Firenzében annyira szar az élet, hogy 500 euró egy szoba, és Firenzén kívül 500 euró egy lakás, miért lesz Firenzébe? Miért nem költözöl máshova? Miért nem keresel munkát máshol? Ha a te városodban, otthonodban annyira szar a megélhetés, hogy nem tudsz feltenni egy vasat se, akkor nem jól csinálsz valamit. Én csináltam egy másik videót, arról beszéltem, hogy én spórolok, és fejenként 180-200 euróból meg lehet élni, hogy havi 400 euró a költségünk, a kajaköltségünk. Jött a hozzászólás, mi szarrágok vagyunk, és a kávéra sincsen pénzünk. Érdekes módon én a szarrágó, 7 hónapig nem volt munkám, 7 hónapig nem volt jogosult munkanélküli segélyre, és 7 hónapig kifizettem az albérletemet, a kajámat, mert volt fizetéve 7000 euró. Az, aki engem leszarrágózik, annyi pénz nincs, hogy elkötözön egy másik albérletbe. Kilódik hónapról hónapra, és ő a büszke, aki ül a kávézóban, ül az étteremben, és ő az igazságot tudó olaszországi magyar. Én meg a hülye vagyok, hogy nem értek semmihez. Érdekes ez a világ. Ne hallgass ezekre az emberekre, ne hallgass azokra, akik mindenkinek jobban tudnak mindent, csak magadra hallgass, interneten minden megvan, irányíts az életedet. Nem kell Facebook csoportokat követni, nem kell hülye hozzászólásokat meghallgatni. Én ki akarok rajtuk, szinte mások is, nem foglalkoznak velük, nem szólnak hozzám, ha látják, hogy hülyék. Van egy Fidesz propaganda, ami egyetlen agymosás, tehát akik hozzászólnak, fogalmuk sincs, hogy mi van itt, nem tudják az adóbevallást, nem tudnak semmit, csak mondják, hogy ők mit tennek 30 éve, meg vannak a bének, szerencsétlenek, most miért a bénekbetől kérek tanácsot? Miért kérek tanácsot, aki nem viszi semmire? Ne kérj el tanácsot, légy önálló, vállald a saját felelősséget a saját életedért, és működni fog. Na, picit kiakadtam, de köszönöm szépen, ennyit akartam mondani. Sziasztok!